Sziasztok! Képzeljétek el, hogy a gazdi vett nekem egy kutya adventi kalendáriumot. Már nagyon izgulok, hogy vajon milyen jutalomfalatok lehetnek benne, és hogy egyáltalán ízleni fog-e nekem. Na keressük is meg, hogy hol van az első nap. A gazdi gyorsan kinyitja nekem. Nincs, nem? Hát itt van. Itt éppen nem hagyom, hogy a gazdi kinyitsa, mert én jobban érdekel az ujja. A gazdi itt bénázik, de már ki is nyitotta. Na nézzük, mi van benne. Egy juti, jaj de jó, gazdi gyorsan kérlek, bosd már ki nekem. Na, itt is van ez a nagyon finomnak tűnő juti, na nézzük, hogy ízlik-e nekem. Amúgy nagyon finom, tényleg, nagyon finom. Nagyon jó, elképesztő. Tényleg, bár kicsit rágós. De amúgy nagyon finom, mindenkinek ajánlom. Na, hát nálam ez a juti se élt túl sokáig. Nem volt egy túl nagy adag, de az íze annál jobb volt. Már alig várom a második napot. Sziasztok! Pufli voltam.